Volt egy ilyen misszió, hogy ugye az angyalok helyét is valamilyen szinten vegyünk át, és pre-seed befektetéseket csináltunk, és csináltunk is kb. 250 darab pre-seed befektetést. 400 befektetésből 250, az ilyen 9, illetve 15 milliós nagyon korai fázisú befektetés. Ezek olyan cégek voltak, amik még nem voltak cégek. Igen. Tehát egy PowerPoint volt, meg 2-3 alapító, és együtt hoztuk létre a céget. Igen. Tehát ennél korai fázis azt hiszem, hogy nincs. Tehát ezeknek a cégeknek valószínűleg a 90-95%-a ezeknek a startupoknak nem jött volna létre. Igen. Hogyha mi nem csináljuk meg. Tehát ugye ilyen program, ilyet VC-k nem csinálnak. Ez így van. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Oszkó Péter vagyok, és ez itt a Doxo Coffee Break. Továbbra is a Budapest Startup Safari helyszínéről jelentkezünk, folytatjuk a beszélgetéseinket. Az előző körben beszélgettünk Györkő Zolival és Balogh Pátyával általában az ökoszisztémáról és az ökoszisztéma helyzetéről, a finanszírozásról, és többször felvetődött már az állami finanszírozás, illetve a High Ventures neve. Következő beszélgető partnerem Raszki László, aki talán már a kezdetektől ott volt a High Ventures kialakításánál, felépítésénél, és most pedig lényegében a vezetését látod el ennek a szervezetnek. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Mi újság veletek ezzel az általános kérdéssel indítanék, aztán majd úgyis belemegyünk a részletekbe. Hát a High Ventures-nél elég nagy változások voltak az elmúlt hónapokban. Egyrészt gyakorlatilag a startup üzletág meg a vállalati üzletág az szétvált, szervezetileg is, illetve jogilag is két külön céggé. Tehát amit ma High Ventures-nek hívunk, az kimondottan egy kockázati tőke startup finanszírozásra fókuszáló befektető. Nagyon sokat dolgoztunk, hogy átalakítsuk a folyamatainkat, döntéshozatalt. Tehát egy kisebb cég, én úgy gondolom, hogy hatékonyabb cég jött létre. Ugye nagyon fontos változás, mint több más alapkezelőnél is, hogy elég sok alapunk, tehát az EU-s alapok azok múlt év végével véget ért a befektetési periódus, és hát ezáltal a működésünknek a fókusza is átterjedő. A portfóliókezelés. De mondjuk el azoknak, akik nem tudják, hogy mikor indultatok, mennyi pénzzel, milyen ambíciókkal a piacon? 2017. februárjában indult a High Ventures, és nagyon sok pénzzel, 50 milliárd forint fölötti összeggel, és egy nagyon erős állami misszió volt az, amit mi teljesítettünk, aminek az volt a lényege, hogy hát támogassuk meg, amiben igazán unikális volt szerintem, az volt, hogy adjunk egy nagy lökést annak a térnek, vagy annak a hiányterületnek, ami azért jött létre Magyarországon, mert nagyon kevés angyalbefektető volt. Ezért 17-ben ráadásul a 2010-ben induló első körös ilyen Jeremy alapoknak befejeződött a befektetési időszaka, tehát még azt megelőzően volt valamennyi kockázati tőke a piacon, de aztán pont kifutott, tehát nem csak angyalbefektetők nem voltak, hanem a intézménybefektetők is eltűntek, és ebbe az űrbe lépett bele a High Ventures egy nagy ambícióval. Mennyi befektetést csináltatok meg? Hát ez ilyen 400 körül. Tehát egy 400-as portfóliót sikerült felépíteni. Igen. Mik a tapasztalatok? Hát mielőtt még rátérek a tapasztalatokra, arról még az előző kérdésre Persze. Egy kicsit hadd vigyem tovább, hogy ugye, tehát volt egy ilyen misszió, hogy ugye az angyalok helyét is valamilyen szinten vegyünk át, és pre-seed befektetéseket csináltunk, és csináltunk is kb. 250 darab pre-seed befektetést. 400 befektetésből 250, az ilyen 9, illetve 15 milliós nagyon korai fázisú befektetés. Ezek olyan cégek voltak, amik még nem voltak cégek. Igen. Tehát egy PowerPoint volt, meg 2-3 alapító, és együtt hoztuk létre a céget. Igen.
Tehát ennél korai fázis azt hiszem, hogy nincs. Tehát ezeknek a cégeknek valószínűleg a 90-95%-a ezeknek a startupoknak nem jött volna létre. Igen. Hogyha mi nem csináljuk meg. Tehát ugye ilyen program, ilyet VC-k nem csinálnak. Ez így van. Tehát pont nem akartam közvágni, de pont ezt akartam mondani, hogy nagyon sok olyan szituációra emlékszem, ahol valaki bejött egy 5 oldalas prezentációval, azt mondtuk, hogy akkor ezt kezd el a High Ventures-nél, és ha azt látjuk, hogy 15 milliót értelmesen el tudták költeni, és már van céged, akkor majd utána kezdjünk el beszélni piaci befektetőként. Igen. Tehát ez egy nagyon korai fázis volt, és akkor ugye a többi befektetés azok pedig tipikusan hát ilyen seed fázisú cégek voltak. Tehát alapvetően az early stage finanszírozás, amit mi csináltunk, mint egy állami misszió. Ugye nagyon sok államnak, vagy minden államnak van valamiféle missziója, különbségek is vannak nyilván a startup ökoszisztémával kapcsolatban. Ez is egy érdekes téma, amiről talán érdekes majd beszélni, de akkor térjünk át a következő 400 befektetésebből 250 lényegében a lehető legkoraibb fázis. Igen. Tehát mik a tapasztalatok? Hát egy iszonyú érdekes kísérlet volt, hogy mi történik akkor, amikor nagyon sok startup, ami amúgy nem jönne létre, az létre tud jönni. Mert van egy olyan program, aminek keretében megkapják a finanszírozást a nagyon, nagyon korai fázistól kezdve, és hát baromi érdekes volt az egész program, hogy mi az, ami kijön belőle, de talán összefoglalva a legfontosabb tanulság az, hogy egy ökoszisztémában akkor működik jól, hogyha körülbelül egyensúlyban van az üzleti know-how, ez alatt a startup építési know-how-t értem, és a finanszírozás. Hogyha valamelyik irányban... Úgy érzem a szavaidból, hogy nem volt egyensúlyban. Nem volt egyensúlyban. Hogyha ez valamelyik irányban elbillen, bármelyik irányban, akkor nem oké. Jól értem a utalásokból, hogy sok pénzt elköltöttetek, de hiányzott hozzá az üzleti tudás, az üzleti know-how, és ezáltal mondjuk úgy, hogy nem volt minden sikeres? Hát igen, persze. Mennyi volt a leírási hányad, vagy mennyi a bedőlés? Nem tudom, hát a cégek nagy része még megvan. Aha. Tehát ugye voltak, amiket már bezártunk, voltak, amiket már eladtunk, de hát még mindig 300 akárhány cég van, ami még ott van a portfólióban, és dolgozunk vele. Tehát ez majd még ki fog derülni. Ezt a programot leállítottátok egyébként? Tehát ez nem megy tovább? Nem tud tovább. Hát, el lett költve az a pénz? El lett költve. Azoknak az alapoknak a befektetési periódusa lejárt, tehát ez a program nem megy. De még visszatérve a tapasztalatokra, mert nagyon érdekes, hogy ugye nagyon sokfajta alapító kezdte el velünk a munkát, ezek közül voltak olyanok, akik hát egyszerűen még üzleti tapasztalattal sem rendelkeztek. Voltak olyanok, akik, és ez volt a többség, akik valamiféle üzleti tapasztalattal rendelkeztek, de ez nem startup tapasztalat volt. És itt ezt szeretném hangsúlyozni, hogy ez borzasztóan fontos. Attól, hogy valakinek van üzleti tapasztalata, és egy-két évtizedig dolgozott valamilyen cégnél, ahol árultak egy terméket, ami terméknek alapvetően megvolt a product market fitje, éppen csak arról szólt a dolog, hogy market share-ben én most mit tudok elérni, az borzasztóan nem ugyanaz, mint amikor van egy innovatív cég, van egy startup, ahol ugye egyrészt meg kell csinálni egy olyan terméket, ami innovatív, úgy kell megcsinálni, hogy az kelljen majd a vevőknek, majd be kell vezetni a piacra. Tehát product market fitet kell elérni, illetve és erre épülve egy olyan üzleti modellt, ami skálázható.
Na most ezt tipikusan nem tudja megcsinálni az, aki nem csinált korábban startupot, Világos. vagy marha nehezen tudja. Tehát iszonyú nagy a hibahányad. Mit csinálnál máshogy, hogyha újra kezdenétek ezt a programot? Hát voltak adottságok. Tehát ugye túl volt méretezve. És az volt a feladat, hogy fektessük be a pénzt. Tehát egy nagyon kötött pályán mentünk. Nagyon nehéz lett volna máshogy csinálni dolgokat ezekkel az adottságokkal. Ha jóval kevesebb lett volna a pénz, akkor lehetett volna válogatósabbnak lenni. Sokkal válogatósabbnak lenni, meg sokkal inkább kicsit aktívabb befektetőként szerepelni, és sokkal többet hozzátenni ez a know-how építéshez. Bár hozzáteszem, hogy nem egy állami befektető fogja megváltani a világot. Korai fázisban valószínűleg. Ugye szerintem magad is tudod, meg 1000 alkalommal volt ismételve a piaci szereplőknek a állandó észrevétele, hogy a co-investment tud segíteni mindenen, mert hogyha oda lép piaci befektető is, akkor egyrészt nem csak kihelyezési kényszer van, hanem piacszerű a döntés, csomó tudástranszfer is biztosított lehet, stb. A jövőbeni programokban ezt mennyire ambicionáljátok? Hát nagy mértékben. Tehát egyrészt én szerintem lesznek ma jövőbeli programok. Azt szeretnénk, hogyha nagyságrenddel kevesebb pénzt kezelnénk, és ez lehetővé tenné azt, hogy máshogy működjünk. És de azért mondod a kevesebb pénzt, mert hogy eleve jelenlegi költségvetési helyzetben nem illik túl nagy igényekkel fellépni, vagy azért, mert hogy kevesebb pénzt lehet jól kihelyezni? Azért, mert az utóbbi. Tehát egyszerűen én úgy gondolom, hogy ezt egy kockázati tőkésként egyszerűen nem is szabad ilyen pre-seed befektetéseket csinálni, mert irtózatosan költséges, iszonyú nagy operációt kell építeni hozzá, és ráadásul nem a mi dolgunk. Tehát én úgy gondolom, hogy egy ökoszisztémában ennek ki kell alakulnia, hogy legyenek angyalok, legyenek inkubátorok, legyenek ilyen programok, mint amit a Petyáék is csinálnak. Az, hogy a High Ventures igazából a pre-seed, tehát a nagyon korai fázisból visszalép, ebből átadja a terepet az inkubátoroknak, amiből most valamennyi elindult ugye a NIU által is finanszírozott Startup Factory program keretében, meg átadja a terepet azoknak az angyalbefektetőknek, akik egyre inkább veszik a bátorságot, hogy pár 5-10 millió forinttal számukra szimpatikus projekteket finanszírozzanak, tehát jöjjön a piac, az állam visszalépett, és a High Ventures máshova fog fókuszálni? Hát igen, a seed szakaszra. Ami mit jelent, azért ezt magyarázzuk el? Hát ez körülbelül ez a 400 000 eurótól az 1 millió euróig történő befektetések. Tehát nagyjából ez az a méret, amit majd egy új programban mi szeretnénk, mint ticket size. És itt önálló befektetők lesztek, vagy itt ambicionáljátok a társbefektetést piaci szereplőkkel? Ambicionáljuk. Valószínűleg fogunk csinálni önálló befektetéseket is. Amit nagyon szeretnénk elkerülni, az az, hogy versenyezzünk a piaci szereplőkkel. Azt most Petya szívesen hallaná, aki az előbbi beszélgetésbe ült itt, és pont ezt akarta. Pont ez a veszőparipája, hogy az állami szereplő az a piaci szereplőkkel együtt mozogjon, és ne annak a versenytársak. Igen, és jogos. Tehát ez azért alakult ki ez a helyzet, mert hogy egyszerűen túl sok volt a pénz, és nekünk volt egy mandátumunk, hogy ezt most nem tettem hozzá, de azt mondtam, hogy a piaci szereplőknek az az elvárása, hogy hagyd legyenek mindig társbefektetők. Nem mondtad, de mondom helyettet, hogy azért nem tudtak mindig társbefektetők lenni, mert nem volt annyi piaci szereplő, hogy minden High Ventures-es befektetés mellé jusson egy társbefektető. De ebben akkor az a logikus lépés, hogy kicsit szűkebben vett, kevesebb pénzből, jobban válogatva alapvetően, ahol lehet piaci társbefektetőkkel fogtok tovább. Igen, ezt szeretnénk. És mi lesz a meglévő portfólióval? Hát ugye a meglévő portfólió az most ugyanazokkal a problémákkal
küzd, mint az összes többi startup, hogy ugye borzasztóan beszűkültek a finanszírozási lehetőségek, ugye következő körös befektetéseket kell általában csinálni, vagy egy cashflow pozitív működést kell elérni, és mi ebben segítjük most őket. Ez van, akinek sikerülni fog, van, akinek nem fog sikerülni. Ugye ez még hosszú, tehát még 6 év, amíg ezek az alapok kifutnak, tehát ez meg egy hosszú periódus. Ezen dolgozunk. Ugye a nemzetközi piacon nem véletlenül terjednek most az úgynevezett secondaries alapok. Te nyilván tudod, miről van szó, de mindenki kedvéért magyarázom, hogy ezek olyan típusú alapok, pláne a megnehezült időszakban felállnak olyan új tőkealapok, akik arra céloznak, hogy meglévő portfóliókból vásárolják ki azokat a cégeket, amik működőképesek, tovább lehet vinni őket, de összességében megnehezült a cap table, tehát hogy megnehezült a tulajdonosi struktúra, vagy abban a értékelési rendben, amiben szokásos volt, abban már nem lehet finanszírozni őket, esetleg egy leírás után lehet finanszírozni őket. És ez nem csak magyarországi jellemző, tehát Amerikában állnak fel óriási ilyen secondary alapok, mert hogy mindenhol az a helyzet. A High Ventures-nél is, hogy van egy kialakult portfólió, abban az ütemben már nem lehet finanszírozni, mint eddig megszokott volt, de az érdemes ebből életben tartani valamit. Ilyenekkel ti tárgyaltok-e, vagy gondolkodtok-e ilyen megoldásokon? Voltak ilyenek korábban, amikből aztán nem lett semmi, de igazából mindig nyitottak vagyunk rá, tehát lehet beszélgetni ilyen dolgokról. Oké. És akkor azt mondod, hogy a jövőben kisebb méretű alapot kezeltek, alapvetően szintbefektetés 400 000 és 1 millió, és egyébként van-e bármi más fókusz, megszorítás ezen belül? Területi, iparági, van-e bármilyen más? Ezek nem rajtunk fognak múlni, tehát ez megint egy állam által kidolgozott program lesz, ami most ez zajlik, ezen dolgoznak, kikérik a véleményünket, aztán majd valami lesz benne. Ebből még nincs olyan végeredmény, amit... Nem, ez még messze van. Oké. Jó, akkor már csak egy elméleti kérdést tennék fel a végén, mert hogy nyilván mindig ez a vitatárgy, hogy szerinted hosszú távon mi az állam szerepe Magyarországon ezen a piacon? Tehát azon kívül, hogy egy-egy programot ugye felhelyeztetek, megvalósítotok, te hogy látod, mit kéne csinálni hosszabb távon az államnak? Annak érdekében, hogy egyébként nyilván piaci szereplők is lássanak fantáziát a piacban. Ehhez érdemes egy kis európai kitekintést is tenni, mert tök jó, hogy tudjuk, hogy máshol mik vannak. Ugye én azt látom, hogy az állam az mindenhol nagyon aktívan támogatja a helyi startup ökoszisztémát, mert mindenkinek fontos az, hogy az innováció az minél inkább felpörögjön. És erre különböző módszerek vannak. Ugye Nyugat-Európában már sokkal inkább az a probléma, meg arra fókuszálnak, hogy az igazán sikeres nagy startupjaik, azok európai finanszírozást, ugye a 100 millió eurós körökről beszélek, azok európai finanszírozást kapjanak, és ne kínait, meg ne amerikait. Illetve, ha lehet, akkor a headquarter is maradjon meg Európában. És erre hoznak létre gigaalapokat állami pénzből, hogy ez működjön. Ugye Európa keleti felén, ahol mi vagyunk, ott ez azért kevésbé probléma, mert alig vannak ilyen nagy startupok. Az lenne a cél, hogy legyenek, ahhoz viszont az kell, hogy a korai fázist támogassák az egyes államok, és valóban ez van, ezt csinálják különböző mértékben, különböző módszerekkel, hogy támogatják a korai fázist. Ilyen típusú állami befektető, mint a High Ventures, ez néhány országban van, Nyugat-Európában is. Tehát van az íreknél, van Dániában, úgy tudom, hogy a BPI France is csinál ilyeneket, van a németeknél, van Bécsben, illetve Kelet-Európában van nálunk. Tehát bizonyos helyeken van, a legtöbb országban nincs, hanem fund of fundsként, igen, alapok alapjaként támogatja őket. Hogy hosszú távon Magyarországon kell-e majd egy ilyen állami befektető, mint a High Ventures, ezt meglátjuk, ez ki fog derülni. Tehát ez nem lehet azt mondani, hogy
hogy ne legyen, mert sehol nincs. Mondjuk azt tegyük hozzá, hogy Magyarországon is van alapok alapja program is. Van, igen. Tehát, hogy létezik az, ami a többi régiós országon meg máshol, és emellett van egy olyan alap, ami közvetlenül is befektet. Igen, és hát természetesen ugyanez van Ausztriában és Németországban, hogy mind a kettő együtt működik egymás mellett. Tehát nekünk a magyar modell inkább a német, meg az osztrák modellhez hasonló. Én úgy gondolom, hogy valószínűleg hosszú távon minden országban az lenne a hatékony, hogyha ezt mind piaci szereplők csinálnak. Aztán meglátjuk, mikor jutunk el odáig. Jó, hát az a helyzet, hogyha most Petya meg Zoli még itt ültek volna, és végighallgatták volna a beszélgetést, most szerintem heves tapsba történik ki, mert pont azokat mondtuk el, amit ők hallani akartak. Itt van. Ja, itt van. Hurrá! Mert hogy, igen, helyes. Mert ugye pont arról beszéltünk, hogy azért kell még az állami szereplő, nem fog mindent egyik napra a másik napra megoldani a magánszektor, nincs még annyi magán megtakarítás és aktív befektető, de jó, hogyha válogatósabban, visszafogottabban és alapvetően a piaci szereplőkkel együtt co-investmentbe fektet be. Úgyhogy várjuk az új programokat akkor, és várjuk, hogy ezek mikor jönnek meg a piacon, és köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást, és itt voltál velünk egy beszélgetésre. Köszönöm a figyelmet, köszönöm, hogy követetek minket, akik online követtek minket, azokat külön üdvözlöm, örülök, hogyha tovább hallgatjátok a beszélgetéseinket, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy hallgassatok minket a Spotify-on. Sziasztok! Köszönjük szépen a figyelmet!